Sziasztok! Itt vagyunk Budaörsön, a Kite szalonjában, ahol rengeteg nagyon-nagyon-nagyon jó gép van, különleges gépek. Van itt akár stadionban használatos hengerkéses fűnyíró, zéró fordulósugaras fűnyíró, ahogy az nagyon jó volt hozzám szerencsém, igaz ahhoz is, de mindegyik szenzációs. Ha erre jártok, én ajánlom, hogy gyertek be, nézzétek meg, hogy mik vannak itt, milyen gépek, fűnyírók, kicsi, nagy fűnyíró traktorok. Ha gyerekekkel jöttök, akkor is nyugodtan, mert van mászóka. Én is megtettem, fölmásztam rá, kipróbáltam, megnéztem. Gyertek be bátran, mert itt tudtok segítséget kapni, szaktanácsot. Ha esetlegesen nem tudjátok azt, hogy mire van szükségetek, akkor itt segíteni fognak nektek. Legyen az kisgép vagy nagygép. Édes mindegy, mert működni fog az, amit itt ajánlanak. A látogatásunk nem véletlen, nem csak azért jöttem be, mert szét akartam nézni, hogy milyen jó gépek vannak, hanem azért, mert végre valahára megérkezett az a gép, amit nagyon-nagyon vártam. Ez pedig nem más, mint a Redeximnek az EasyCore gépe. Tehát megérkezett a baby. És azért vagyok itt, hogy a mai napon átvegyem, és innentől kezdve egy jó szolgálatot tegyem. Amit a gépről tudni érdemes, az, hogy legelső, amit említenék, az a súly. Ugye 94 kg a gép, ami annyiban megfelelő súly, hogy normális munkát lehessen vele végezni, de még könnyen mozdítható. Nyilván könnyen gurul, ha transportálásban van a gép, így tényleg könnyed szerrel lehet ezt mozgatni a kerten belül, kibepakolni, mint mondtam, összecsukott állapotban egy kombi autóba befér, ugye vissza lehet hajtani a kart, és akkor onnantól kezdve egy tökre kis kompakt eszközt kapunk. Benzinmotorhartya, ami örök. Konkrétan olaj, egy jó minőségű benzin, és akkor onnantól kezdve nincs probléma. Négy darab tüske van itt a hátsó részen, ezek változtathatók, tehát több fajta tüske méretet tud fogadni. Különböző munkálatokhoz lehet a gépet igénybe venni, munkába fogni. Van üreges és tömör tüske is hozzá. Ezek a legfontosabb jellemzői. Nagyon nagy az óránkénti kapacitása, értem ez alatt azt, hogy egy óra alatt akár 1000-1500 négyzetmétert is meg lehet vele lyukasztani. Nyilván ez függ attól, hogy milyen lyuk távolságot szeretnénk. A gépről hamarosan egy átfogó videó fog érkezni, természetesen munka közben, tehát hogy jobban meg fogjátok tudni ismerni. Addig is gyertek be ide a boltba, nézzetek körül, kérjetek esetlegesen tanácsot, csodáljátok meg a gépeket. Valamint ne felejtsétek el, hogy hamarosan itt van a tavaszi rajt, úgyhogy aki nem tudná az információkat, vagy esetlegesen problémába ütközne, nem tudja, hogy hogyan kell a tavaszi rajtot végigvinni, ide elhelyezek valahol egy videót, nyugodtan nézzétek meg, tanulmányozzátok, és ne felejtsétek, hogy nekünk szenvedélyünk a gyep, úgyhogy kövessétek be a csatornát. Sziasztok!